Sziasztok! Én Renátó vagyok, a hangomat pedig az Asus új profi Cardioid gamer streamer mikrofonján keresztül halljátok most. Ez itt előttem az új ROG Carnix kondenzer mikrofon, beépített popfilterrel, aluállványon, rezgéselnyelő felfüggesztéssel és Aura Sync világítással, prémium kivitelben. Kezdjük is a videót! Nos, nézzük is, hogy mit kapunk ebben a jó nagy csomagban. A dobozban van maga az eszköz, teljesen összeszerelve, valamint egy USB A-C, színben passzoló, elég hosszú 3 méteres szőtt kábel, valamint egy gyors üzembe helyezési útmutató. Az egész mikrofon plug and play, azaz bedugod és működik mind PC-vel, mind pedig Mac-kel kompatibilis, az USB-C portján keresztül kapja a tápellátást. Ha a portokat megnézzük, van még egy jack is rajta, azaz fülhallgatóval ellenőrizni tudod a mikrofont. Nézzük is meg a kialakítást. Egy jó vaskos, elég szolid alufelépítmény a talpa, amin gumik segítségével van felfüggesztve maga a mikrofon része, így az asztal mozgásából, rezgéséből, a billentyűzet püföléséből eredő rezgéseket ez teljesen el tudja nyelni. A dőlésszög az oldalsó kis tekerentyű segítségével állítható, vagy a talp akár le is szerelhető egy csavarhúzó vagy egy pénzérme segítségével, és akkor mikrofon állványra szabványos csatlakozóval rendelkezik, így simán fel lehet szerelni állványra, hogyha nem az asztalon használnád. A talp egyébként teljes egészében fém. A mikrofon részét szemből nézve egy tekerőgombot láthatunk, ez a hangerőt hivatott vezérelni, illetve hogyha megnyomjuk, akkor válthatunk a mikrofon és a fülhallgató hangerő állítása között. A tetején van egy némító kapcsoló, hogyha megérintjük, némítjük a mikrofont, és pár másodpercig pirosan villog az egész, jelezvén, hogy le lett némítva. Így igazából külsőre körülbelül ennyi. Az biztos, hogy piszkosul jól össze van rakva, hozza az Asustól már megszokott kiváló minőséget. Színben pedig egyébként a fehéren kívül egy fekete van még, mint opció. A hardveres specifikációkat ide kiírom a képernyőre azoknak, akiknek mindenképpen fontosak a hardveres specifikációk is. Egyébként az Asus azt állítja, hogy stúdió minőségű hangfelvételre képes, és elég erős a mély frekvenciák terén is, gazdag hangzással, veszteségmentes 192 kHz és 24 bites mintavételezéssel. Ennek köszönhetően egyébként tényleg aláírom, szerintem nagyon jól, szépen és tisztán szól. A beépített popfilter és a high pass filter is szuperül működik, a nem kívánt zajokat remekül kiszűri. Az ördög viszont itt is a szoftveres részben rejlik. Egyébként most, amit hallotok hangot, ez a teljesen gyári beállítás, de azért pár dologgal el lehet vele játszani. A már jól ismert Asus Armoury Crate alkalmazásban lehet kezelni a mikrofon beállításait, hogyha csatlakoztatod a géphez, itt egyből meg is fog jelenni a ROG Carnix mikrofon. A mikrofon beállításainál gyakorlatilag 4 opciót kapunk. Az első beállítás az a Noise Gate. Ezzel bizonyos hangokat ki lehet zárni, vagy legalábbis csökkenteni, hogy a mikrofon felvegye. Ilyen például a billentyűzet hangja, hogyha be van kapcsolva ez a Noise Gate. Hogyha felhúzzuk maxra, akkor jóval kevesebb hangot vesz be, cserébe így közelebb kell helyezned a szádhoz a mikrofont, mert elég halk leszel, hogyha mondjuk fél méterre rakod. A második az érdekes, ezt Perfect Voice-nak hívja, ez AI segítségével javít egy kicsit a hangodon. Én úgy érzem, hogy ha ezt felhúzzuk maxra, akkor kicsit olyan a hangzás, mint hogyha rádióban hallanám magam egy stúdióból. Egyébként teljesen kellemes szerintem, szóval ezzel azért el lehet játszogatni, egy plusz személyre szabási lehetőség. A következő opció az a high pass filter, ezt vagy ki, vagy be lehet kapcsolni, állítani nem lehet. Ez az alacsony frekvenciákat képes elnémítani, hogyha például dobolsz a lábaddal, vagy nem tudom, elmegy egy autó az ablakod alatt, akkor talán ezeket ez ki tudja szűrni. Itt nálam eléggé csend van, úgyhogy én ezt nem kapcsoltam be. A negyedik opció pedig egy hangszínkezelő gyakorlatilag, amiben 3 előre konfigurált profil van. A természetes, amit most hallotok, a dark, sötét, valamint a bright, azaz fényes. A darkot kiválasztva egy kicsit több basszust ad a hanghoz, mélyebb lesz tőle, akinek mondjuk nagyon vékony hangja van, ezzel lehetséges, hogy jól jár.
A Bright az pedig pont az ellenkezőjét teszi, akinek nagyon mély ilyen dörmögő hangja van, ezzel egy kicsit tud közelíteni a semleges vonalhoz. Ezek a beállítások érhetők el a mikrofonon. A következő lapon a visszajátszás és a felvétel beállítások érhetők el. A visszajátszás ugye azt jelenti, hogy ha bedugsz egy fülest a mikrofonba, akkor visszahallod magad, a hangerőket lehet például állítani, vagy a bitrátát és a frekvenciát. Ugyanez a másik oldalon a felvételre is igaz, és azt is be lehet állítani, hogy akár a számítógépre, amiben be van dugva, küldje át a hangot. A következő fül az az RGB világítást kezeli, a szokásos lehetőségek érhetők el, valamint szinkronizálható auraszinkkel, azaz a többi ezt támogató perifériád, mint például a billentyűzetem is, ugyanazokat az effekteket játszaná le ugyanúgy egyszerre. A következő fül az pedig a szoftver frissítésé, hogyha van új verzió, itt letölthető és telepíthető. Nagyjából ennyi a szoftveres rész. Egy limitáció van, az app Mac-re nem telepíthető, viszont a mikrofon Mac-kel is tökéletesen működik, azokkal a beállításokkal, amin hagytad. Az biztos, hogy prémium kialakítású és nagyon jó minőségű hangfelvételre képes ez a mikrofon, az Asus minőségének ígéretével. Az árukeresőben a mikrofonok között a 12. legtöbbet keresett termék, ami kifejezetten érdekes tekintve, hogy azért nem egy olcsó tömegtermékről, hanem egy prémium cuccról van szó. Körülbelül jelenleg ilyen 70 000-es áron szerezhető be. Az biztos, hogy aki komolyan foglalkozik streameléssel, annak ugye egy komoly minőségű mikrofonra van szüksége, és neki ez egy jó választás lehet, főleg, hogyha a többi terméke is Asus, mert akkor ugye egy ökoszisztémában mehet az összes, akár egységes megvilágítással. Részemről ajánlott annak, aki a jót keresi, és van is rá pénze. Ti mit gondoltok a ROG Carnix-ről? Vennétek ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Legyen szép a napotok, sziasztok!